az előző részek tartalmából. Nem akarom, hogy csak Alex Hill legyen kilőrni. Mindkettőt ki. Rendben? Ott voltam tanúként, Harry. Hallottam, hogy neki ígérted. Nem működne. Sokban különböznek. Vannak megjavíthatatlan hidak. Valaki megvett előle Vilgált. Tudom. Ki volt az? Talán egyezkedhetnénk. A dupláját kérem annak, amit fizettem. Ő az igazi Tess. Teljesen biztos vagyok benne. Apa azt hiszi, neki vettem. Használhatod a gépeit is. És az embereket, a többit elintézem. Mennyire ment bele? 30 méter. Alacsony a vízállás. Ennél melegebb már nem is lehetne. Ha óhajtod, a házba is beviheted inni a jószágokat. Ez semmi, majd ha asszály lesz. Hetek óta nem esett, akkor ez mi? Nyár. Est így hívják. Jól van, gyertek. Vissza! Öcsém, földtúró. Hogy járjak ezután emelt hővel? Ha jobb ötleted van a föld kihasználására, ne tartsd vissza. Nem rossz az árpa. Anya jó kis levest készít belőle. És megköti a földet. Az árpa csak sör formájában jó. Persze. Én pedig visszacsinálhatom a füves legelőt. Jószágokat veszek, tenyésztésbe fogok. És a bátyám nem hal bele a szégyenbe. Magyar hangok. Urbán Andrea, Spilák Klára. Mezei Kitti. Németh Borbála. Haas van der Péter. Bozsó Péter. Andres Kati. MacLeod lányai. A vízháború. Ó, Claire, kivételesen hadd kezdjem én, léci, gyors leszek. Azt hittem vége a szűk napoknak. Tombol a nyár. Takarékoskodnunk kell. De mikhez megyünk bulizni és bűzlök? Mint mindannyian. Ki fogja észrevenni? Éjjel, én kezdek. Ígérem, gyors leszek, nem vagyok mocskos. Ez elviselhetetlen. Igazán eshetne már. Claire! Mi az? Fúj, mintha sár jönne a tartályból. Valami nem stimmel. Vilgál felé megállunk a kútnál. Nem a tartály rossz? Azt nem hinném. Nem, nem szivárog a tartály. A gond az, hogy nem jut elég víz a csövekbe. Ah, egy kígyó! Egy bot! Na jó, de lehetett volna
van a kígyó, nem árt az óvatosság. Úgy tűnik, a kútban nincs elég víz. Vagyis? Vagyis kifagyott belőle a víz. Miért? Bármi lehet az oka. Nick árpája. Csak arra kell ügyelnünk, hogy ne egyszerre szivattyúzunk. Erre gondoltam. Én majd napközben töltöm fel, te töltsd fel éjszaka. Ilyen melegben lehetetlen. Akkor mit vársz tőlem? Éjszaka legyen itatás? Ha nem locsolom az árpát, amikor kell, több ezer dollárt veszítek. Az én csordám jóval többet ér. Te máshogy is itathatsz, az árpa nem megy odébb. De az pénzbe kerül, nekem meg nincs. Nem száradhat ki az árpa. Nem dögölhet meg a csorda. Így bulisztok. Nick. Üdv. Hello. Jó napot, Henry. Szervusz. Ne fogjatok, inkább bulizzunk, jó? Miért nincs semmi zene? Na hát, reménytelen. Legyél csak nyugodtan. Nem is tudom, Claire, azt mondják, még melegebb lesz. Parancsoljon. Köszönöm. Meg tudtad beszélni Nickkel? Nem. Kész egy kis chipset, perecet? Inkább egy jó kis fürdőt. Nem iszunk még egyet? Mit szólnátok egy sörhez? Jeget? Ó, kösz. Tudod, jókor izzasztod a szomszédságot. Izzadsz? Elég meleg van. Talán elvárod tőlem, hogy erre azt válaszoljam. Nem, jó lenne 10 fokkal melegebb. Pár hónap múlva majd ezt mondod. Fogadok nálatok, míg a pajtában is van légkondi. Szia! Szia! Kaphatok valamit inni? Persze, miért ne? Tess, ő Shelley, Shelley a hölgy Tess. Hello! Elnézést. Csúnya húzás volt. Mi? Hogy nem szóltál Alex új barátnőjéről, csak úgy egyszerűen összeeresztettél minket. Azt hittem, nincs harag köztetek. Nincs is bajom vele. De ez akkor is szemétség, ha keresztbe teszel nekünk a vízzel is, nagyon dühös leszek. Na, csak a címke kell. Most bulizunk. Tudom, hogy most nem tűnik ígéretesnek, de pár év múlva virágozni fog a birtok. Termesztek majd kanolát, beszerzek néhány malacot. Malacot? Ugye viccelsz? Nem, meglátod, mennyi pénzt hoznak. Előre kell tervezni. Szóval ezért olyan fontos neked az árpa? Nem fontosabb, mint a csordád. És később szóba jöhetne az állattenyésztés. Talán Angus Hellford lesz. Jó kis terv. Nem olyan, mint lovakat fedeztetni. Tudod, hogy megy ez? A magad ura vagy. Olyanba fogsz, amivel Jack nem értett volna egyet, én is ezt teszem. Szóval erről én tehetek? Igen. Mihez kezdjünk most? Nem mi vagyunk az elsők, akik a víz fölött vitáznak. Próbálkozzunk egy szakértővel. Bárhogy is döntünk, egész évben betartjuk. Rendben. Jó. Ó, hát itt vagy. A zongorát csak dísznek tartod a házban. Akkor megyek. Gyere. Nem jössz? Én nem énekelek. Ha te nem, akkor én sem.